Üdvözlünk mindenkit itt a La Casa Grotta csatornán, és milyen új hírekről tudunk beszámolni? Hát túl sok újról nem. Túl sok újról nem, de azért... Küzdelmekről annál inkább. Igen, tehát hogy ezen a héten azért sikerült egy picikét tyúklépésben haladva, de előrelépni az áramszolgáltatás intézése ügyében a házunkhoz. Ugye azt hiszem, hogy azt mondtam már, hogy most a Kristófnál volt az ügyintézésünk éppen, tehát körülbelül a harmadik személynél, akit megkértünk, és magyar, csak Rómában dolgozik, és mivel van neki olasz telefonszáma, valamennyi olasz tudása, de inkább angol, és próbálta nekünk ezt a zöld számot fölhívni és elintézni a dolgokat, tehát oda jutottunk, hogy volt egy számunk, aminek meg egy mellékünk, amit föl kellene hívni, hogy ugye fölvegyük a kapcsolatot nem az áramszolgáltatóval, hanem azzal a technikusi csapattal, akik bekötik az áramot és a villanyórát létesítik. Mert hogy az Olaszországban két külön intézést jelent, és két külön szolgáltató. Igen, sokszor elmondtuk, hogy az egyik az csak az alapinfrastruktúra, a másik meg az, hogy meg kiszállítja rá az áramot, mert hogy energiaszabad piac van. Igen. Többször elmondtuk szerintem. Na mindegy, és a zöld szám alapján, hogyha rá ez az eldistribuzioni.it oldal, és itt lehetett, itt elkezdtem keresgetni, hogy milyen szolgáltatás is kell nekünk, és hát valóban kijött ez a szám és a mellék, de nem sikerült a Kristófnak elintézni, mert mondta, hogy amikor hívta ezt a melléket, akkor volt valami nagyon gyors olasz szöveg, és aztán le is rakták neki. Tehát elköszöntek és lerakták, és igazából nem tudott egyetlen egy ügyintézőhöz se eljutni. Tehát így nagyon sokszor hívogatta, aki meg kollégája lett volna és olaszul jobban tud, az meg ugye épp elutazott. Ugye a 3 segítő a magyar igazság, de ezek szerint egy a ráadás, meg egy a borra való, szokták volt mondani, úgyhogy még tovább jutottunk. Úgyhogy én is egy kicsit keresgéltem ezen a honlapon, de csak oda jutottam, regisztráltam egy fiókot is egyébként, úgyhogy a Kristófnak a telefonszámával, mert hogy mindenképpen kell olasz telefonszámmal rendelkezni ahhoz, hogy egyáltalán föl tudják venni a kapcsolatot, illetve egy regisztrációt tudják csinálni ezen a honlapon. Tehát megadtam a saját e-mail címemet, a Kristóf telefonszámát, és hát nyilván többi adatomat, és azt is, hogy én magyar vagyok, tehát azt is be kellett írni, hogy milyen nemzetiségű vagyok. És erre föl ugye kijött nekem az, hogy mikor rányomtam az e-ügyintézésnek a megfelelő gombjára, hogy mit szeretnék, ugye új mérőórát, stb., hogy csak olasz állampolgároknak lehet ezt a szolgáltatást igénybe venni így online formában. Úgyhogy itt meg voltunk egy kicsit így rekedve, így most akkor mi lesz, hogy lesz, kit fogunk megkérni rá, és nem lévén más ismerősöm, aki jól beszél olaszul, van olasz telefonszáma, és még hajlandó is segíteni, ügyintézni, és így megkerestem Mirtilt, aki ugye segített nekünk már a házadásvételnél, az nem tudom kinek mennyire maradt meg. Na mindegy. Maradt meg. Hát ő, ugye a férje egy olasz ügyvédi irodát vezet ott Rómában, ő pedig segít így magyaroknak. És hát mivel eddig is elég sokat beszélgettünk már, úgyhogy megkerestem megint, és nagyon készségesen segített, még aznap fölvette a kapcsolatot tehát ő is felhívta a zöld számot, a fiók, amit regisztráltam, azt igazából átvette kezelésbe, mert hogy azon keresztül könnyebb volt intézni a dolgokat, és hát addig jutott, hogy mindenképpen pontszámot kell szereznünk, ugye ez a point of delivery, tehát ugye a szállítási pont, gyakorlatilag ahol szállítják a állványt. Tehát ez a felhasználás helynek az azonosítója, és ehhez ugye át kellett küldeni egy fotót az ügyintézőnek a villanyóránkról, mert annak is van egy száma, nyilvánvalóan ez nem pontszám, hanem a villanyóra száma. Igen, amit a 50-es években adhattak meg a legjobb esetben. Úgyhogy itt tartunk, hogy ezt a fotót átküldte, de nagyon olvashatatlan a szám, én nem tudom, mit tudnak vele kezdeni, úgyhogy most várjuk, hogy legyen valami, mert legközelebb csak húsvétkor fogunk lemenni, hogy mondjuk
közel kerüljünk a villanyórához annyira, hogy le tudjuk olvasni a számot, mert nem gondoltuk, hogy... teljesen semmi, hogy ezeket a kis táblácskába ilyen számbeütővel beütött számokat még ennyi évtávlatából le lehet olvasni. Igen, úgyhogy van egy olyan fotónk, amin egy csomó mindent le lehet olvasni, például a villanyóra állását is le lehet tök jól olvasni. Igen, csak ilyen nagy számok, és nem ilyen beütős szám. De hogy ennek a gyári számát, hát az nagyon elmosódott az egészen, és az a baj, hogy ugye a fényviszonyok se voltak annyira jók, meg nem tudtunk közel menni, mert elég magasan van a villanyóra. Pont a lépcső feljárónak a kezdeténél van, tehát az ember vagy alatta áll közvetlenül a lépcsőn, vagy ha fölmegy a lépcsőn, addigra meg már messze van tőle. Tehát, igen. Úgyhogy most van létránk ott lehet azt fotózni, nem erről van szó, hát... Na meglátjuk, hogy mit fognak mondani. Csak ettől nem lesz feltétlenül olvashatóbb sajnos ez a szám, de szerintem ezt túlragoztuk. Szerintem is. Úgyhogy meglátjuk, hogy mit fognak szólni. Úgyhogy most itt tart ez az ügy. Meg a másik az, hogy a blog oldalunkat kell megújítani, mert ez egy elég régi sablon. Egy hirtelen és gyors click and dirty megoldásra földobáltuk ugye az első posztokat a Google-ös Blogspotra, még egy régi kertes sablonomat emeltem oda át, meg picit úgy átpofozgattuk, de minimális erőfeszítésekkel, és akkor így indult ez el, de hát most, hogy ugye Orsi Luca lánya megtervezte a szép kis logónkat, meg mindenféle egyebet, meg időközben találtunk mottót, meg mindenféle egyéb ilyen dolgokat, hát elkezdtem fölépíteni belőle egy kicsit véglegesebb, meg modernebb, meg letisztultabb verziót. Úgyhogy ebben a igen, tehát nem is az, hogy most a kinézete, persze a dizájn is számított, hanem az volt ugye akkor ez még nem volt responsív ez az egész, és nem volt mobilbarát, és mindenképpen azt szerettük volna, hogyha ugye most már nagyon sokan, én is mobilt használok útközben, most már az internetfogyasztás nagy része mobilról zajlik. Az abszurdum, ezt az adást is egy mobillal rögzítjük éppen. Tehát. Igen, tehát hogy ez megkerülhetetlen az, hogy mobilbaráttá vagy responsívvá tegyünk egy blogoldalt. Úgyhogy ez volt a fő szempontunk, hogy ezt minél szélesebb körben ugye tudjátok élvezni, és remélem, hogy ez így is lesz. Úgyhogy majd... Ebben azért lesz még meló. Lesz még meló, tehát ez nem egyik napról a másikra megy, hogy ezen a héten Zoli nagyon sok energiát fektetett bele, mert ő azért ért hozzá, de nyilvánvalóan nem ez a fő profilja. Hát tekintve, hogy éppen ugye új munkahelyen vagyok, ezért vannak azért más jellegű kihívások is, meg az életritmust is még föl kell venni, tehát kialakítani azt, hogy most ezen az új helyen jönni-menni feladatot végezni, tehát az be kell illeszkedjen a napi rendembe, aztán utána a maradék időben tudok én is ezzel foglalkozni. De hát igyekszünk azért ezeket is rendbeszedni, meg csinosítgatni, hogy azért élvezhetőbb tartalom legyen. Már csak azért is, mert ezt addig kéne megtenni, amíg még nem rengeteg sok tartalom van, hanem már rá tudunk állni egy kicsit jobb minőségű, meg hatékonyabb kommunikációra még azelőtt, hogy lemenjünk ugye a húsvéti anverzai látogatásra, ahol meg hát, mint ahogy megszavaztuk ugye Facebookon is, igazából még valóban nem nagyon van érdeklődés ez iránt, úgyhogy ezt az élő bejelentkezést nem fogjuk megcsinálni. A blog, vagy a vlog epizódot azt nem tudom mennyire lehet majd kint elkészíteni határidőre, lehet, hogy egy kicsit később fogunk jelentkezni, tehát nem a hét végén, elején, hanem egy pár nappal később, vagy kimarad egy, vagy nem tudom még mi lesz. Ilyen rövid, apró bejelentkezéseket azért biztos fogunk tenni, hogy most éppen itt vagyunk, és nézzétek, mit láttuk. Tehát azért érdemes lesz lesni a csatorna környékét, meg ugye a mindenféle elérhetőségeinket. Így van. Úgyhogy. Már nagyon készülünk, nagyon várjuk, már írjuk össze, hogy miket kell majd magunkkal vinni. Nem tudom, hogy mindenbe fog-e férni, fogalmam sincs. Hát majd elválik. Logisztika. Nem repülőbarát dolgokkal megyünk, de erről is beszéltünk már. Igen, tehát hogy most tervezzük azt, hogy hova megyünk húsvétkor, meg ilyesmi egy kis programot, hogy színesítsük a dolgokat, úgyhogy majd kövessétek. A zavara van egyébként, ezt előre bocsájthatjuk, mert nagyon sok rendezvény meg akció van, tehát itt a húsvét nem abban merül ki, hogy a legények fogják a dézsát és körbe rohangálják vagy a kölnis üveget éppen. Jól lehintenek mindenkit, majd aztán
jön a Majd ez Zoli bevezeti Anversába. sárgaföldig történő leheveredés. De lehet, hogy te fogod bevezetni Anversába, amikor kimész a forráshoz. Figyelj, ott van szembe a kútvíz, jó hideg, úgyhogy ha gondolod, drágám, el ne száradjál nekem, szívesen nyakon öntelek. Úgyhogy új szokásokat vezetünk be. Lehet, hogy majd fognak nézni, hogy mi történik, ki mi ez a nagy sikoltozás. Hogy a szomszéd néni meg nem érti, hogy miért kergetem egy laporral. Na, félretéve a tréfát, szóval készülünk, és be fogunk nektek számolni majd, úgyhogy most kicsi beszámoló arról, hogy a tegnapi kirándulásunkon Ja, igen, mit már láttunk. tegnap még ugye hidegfront előtti időszakban még elmentünk kicsit mászkálni, meg kipróbálni, tesztelgetni megint az ilyen túrázós, felvevős technikát. Úgyhogy most láthattok egy kis összeállítást. Pihe-puha levélkéi. Teljesen frissek. Szép. Üde zöld minden. Hát a fáktól nem sok látszik a tündérsziklából. Majd kijebb megyünk, szerintem kijebb és kijebb. Ez itt egy régi geodéziai jel, mi jelöli nem teljesen a csúcsot, nem a mai csúcsot, mert az lehet, hogy az a betonkocka inkább, az a csúcs, az egy picit teljebb van, egy, tudom én, 40 centivel. Mert lehet, hogy régen ez volt a csúcs, de azóta alakult ez. Hát meg több oldalán is van ennek felirat. Igen. Itt van egy évszám is, 1872. Tehát akkor ez még. Na ez a magasság, de itt az Adriához érdekes, hogy 1165, de ott láb van a végén. Láb, aha. Ez szerintem nem metrikus. Aha. Szóval ez még a Nagy Budapest, tehát Pest-Buda-Óbuda egyesítése előtt volt, egy évvel felállítva ez a
Mert ha ezt itt megnézed, ez ilyen adr.td, tehát ez valószínűleg az adriai tenger. Adriai szinthez mért. És van egy apostrófa végén, az meg a láb elméletileg. Lehet. Hát az egy apostrófa a láb, a két dupla apostrófa az inch. Igen, mert Tehát akkor ez mintha igen. még nem metrikus mértékegységben lenne értendő. Igen, na ezt az oldalt is nézzük meg. Mert itt már van egy római 12-es. Igen, és ott van egy ilyen 8000. Most nem azt veszed, de még mindegy. 2837 apostróf. Látod? Tehát az valószínűleg annyi láb, vagy öl, vagy mi atyánk, vagy akármi. Vagy a tizedest jelöli. És akkor itt van ez az oldal egy címer, ami már jól meg van kopva, egy római 12-es. És egy HSA. F, meg egy 1872 Igen. az alján, csak az kicsit kevésbé látszik. Hát ez a jól megviselt öntött vas oszlop, geodéziai pont. Hát igen, ugye ilyen talapzata van. De gondolom stabil. Igen. És a tetején még lehetett valami, mert ott Hát oda tették a ilyen kis tányért, és oda tették a mérőműszert. tehát itt van neki ugye a tartója. Ráállították rá. Ez milyen szép annak az aromzata, annak a háznak. Meg van csinálva. Igen. Na, mit találtál, Rózsi? Krisztus a kereszten. Ha már tóték. Igen, van neki jó kis NATO kompatibilis töviskoszorúja. Búcsúzunk legközelebb. Újra jövő hétvégén Nagyjából találkozunk. egy hét múlva, igen. Úgyhogy iratkozzatok föl, hogyha még nem tettétek, kövessetek minket továbbra is, és vigyétek a hírét a blogunknak is, a vlogunknak is, és a megújult blogot is lessétek majd meg, mert Még egyelőre azt majd, majd ha kész van. Én nem szeretem, ha félkész állapotban nézegetik. kövessetek minket, és jövő héten találkozunk az új epizóddal. Sziasztok! Sziasztok!